Elveszítjük a beteget. Bíp, Jaj! Mit csinálok? bíp, bíp, Bíp. Ezt nem akartam. Bíp, bíp. Hello. bíp. Mi Na jó. történik így? Utolsó, végső beavatkozást kell megkíséreljük. Ez hogy működik? Ez így működik? Emberek? Én oldalomra nem látszanak az itemek. Azt hittem te vagy a doktor. Ki? Én? Várjál. Ó, mit tettél? Mit tettél? Én nem tudom, várjál, az alját az ugye így kell, vágod. Vagy várjál. Az alja az így, igen. Nem tudom. Fordítva. Nem. Várjál már. A besét ne felejtsd ki. Hogy kell az alját? Hogy Jó, kell jó. ezt? Hogy a fenébe Milyen kell szó? ezt? Igen, ja, Ez az aljában vannak a kékek, jól van. Én is csak ember vagyok, én is felejtetek el dolgokat. Aztán, hogyha betegnek a lába helyett lesz a keze, aztán majd kap valami biztosítást. Ó, Igen. Ide, és ide. Nem. Mi ez? Greenstone? Hogy kerül ide Greenstone? mit csinálsz? Hogy kerül egy is? Na, kész van az egész cucc. Ó, A betegünk túlélte. eldobtam a lábát. Én akartam a fejét. Jaj. Na most, a középső asztalra rakjuk össze ezt a... Jó, egyesített erővel. De már megint robot hangod amúgy. Igen. Szokásos. Na mindegy. Középső asztalon nem csinál senki semmit. Egyesítsük Értitek, már. amit mondok? Értjük. Egyesítsük már azt a... Nem látok semmit. Én Én sem. beraktam a közepét. Jó, én meg alulra raktam. És a teteje hol van? Itt. Itt van! És Ancient stuff. Valami? nem tudom kivenni. Kinél van? Hát én ki tudom. Na most kell valami... Most taktikázni kell. Helmet Nem. hozzál meg ballont. Már is? Van valahol vas? Kinek nincs helmje meg Adok ballonja? vasat. Todi, Vasam- gyere egy ide. vasam sincs. Hol vagy? Mindenkinél legyen egy helm, meg egy ballon. Random adagos. Köszi. Na, Pillanat. Én ügyesen eddig nem vettem hangot. az tök jó, Ó. de a hangod amúgy is nem tudsz valamit csinálni vele? Majd mit tudom én? Mi robot hang? Mondom, várjál. Igen. Eléggé robot hangod van. Amúgy. User disconnected from your channel. Ez mi? Valaki beatboxol. Az internet varázsa. Meg kéne nyitni ezt a portáltot valahol. Na, követlek. És mi a Valahol lap? lesz. Ugye van nálatok blokk építkezni való blokk, vagy nem tudom. De Kettő úgyis nálam Nálam van van valami. valami. Jó. Belemért. mindenkinél van egy helm és ballon. Nálam nincs, úgyhogy adjatok már légy. Nekem van 2 helmem. De minek helm és ballon? Nem tudom, na itt most megnyitom a portált, hogyha jön valaki, itt vagyok a fal De mellett. miért a olyan- hátsó kertben? Nem tudom, mert igazából fönt lesz az égben a portál, tudjátok? Akkor hegy tetején is talán meg. De a hegytetén, nem tudom, hegytetén azért akarom megnyitni, mert a hegytetén itt van mellettünk és fölmászok, hogy vágjátok Jó, hogy. de... Na, Mindegy. mi- Várjál még. Én várok, de föl kell még. Várjál még. Vá. Nyitatott. Na, Ja, itt vagy? Oké. Nem ott vagyok, hanem föltetek. Ó. What? Ó, Látjátok ezt? aha, ez gyors volt. Na menjünk Ó. föl. Jaj, de Lefelé basszus, néztem. hülye... Jaj, Valaki Hülye- adjon egy ballont. hülye gerem, na várjatok a hülye Clay először is. Ez így nem jó. Földre kéne rakjam. Ez rohadt Norbi, magasan van itt még egy így ballon. is emberek. Kösz. Rohadt magasan van, de hát figyelj, ez az igény... Tomi. Igen. Itt egy ballon, itt egy helm, Kösz. hajrá. Ne beszéljünk egyszerre, emberek. Dehogy nem. Elindultál valaki fölfelé? Én most csinálok plankeket. Nem plankeket, létrát. Plankelsz is? Én most megyek fölfelé egy léghajóval, emberek. Hello, Sukár. people ship here. Hol? Hol? Milyen magasan van ez? Én lassan, de biztosan emelkedek amúgy. Nem emelkedek, az baj. Talán mert a földön vagy és a Clayen van a Na, hajó. megyek. Nem, Norbi. Ja, itt van egy torch. Az De para. jó, így ez nagyon lassan emelkedik. Csak annak tűnik. Hát igazából örülj, hogy legalább emelkedik, tehát... Na, hát, Ja, Tomi, meg ez itt van gyorsan az megyek nálad. arcomban egy térkép, mert ugyanaz a gombbal lehet emelkedni. Nyomd meg még egyszer a gombot. Isti. Én lelököm is tudom, várjátok. Itt vagyok, fönt a portálnál. De Isti, ja, pillanatra láthatatlan izéből építkeztél. Az a vicces, hogy mindig nincs olyan magasan, mint a kábelsztonos oszlopunk, meg ezek a bigyók, tehát... Persze, hát ez a kábelszónos oszlop. Jaj! az- Ó, megcsináltam! Itt vagyok és élek a portálnál. Na Ó. azért vártak, milyen magasan vagyok? 155. Hú.
Várjál, én is jövök már. Itt van valaki belehúzott ebbe a portálba, mert sárga. VTF. A víz benne. Most még robbantsuk fel az egészet. Ha. Te fogsz új ízéket szerezni. Tanzanitot meg. Itt van, Tomi. Köszönjük, hogy leszállási engedélyt megadok, csak azért át kéne menni a portálon ilyen izével. Vigyázz, Mivel? fegyveres terrorista vagyok. Elrobbantom a portát, hogy nem Na, menjetek ide. új, ne fulladjál meg a márványba. Itt mi volt? Isti, te tényleg oszlopot építesz? Aha. Ó, és már a felhőknél vagy. Ai. Az a tök jó lenne, hogyha hozzácsatlakozna itt ez a liánhoz, mi ez ványhoz, amit ló. De meg! Szél a portát! Hát talán te? Most visszahozod. Én? Nem csináltam el sem. Tehát valaki lerakott egy helmet rá. Na jól van, emberek. Nem lenne jobb levinni a földszintre a portált? Jaj, emberek, ez itt most bármit kipróbálhatunk, de Le fog esni, várjál. most vigyem le a portált a földre? De én innen most hogy megyek le? De jó ötlet leugrasz. lehozni, de tényleg. Hát ez a vicces, hogy... Na jó van most. Jaj! Az a gáz, hogy a portálnak nincsen izéje, Blokkja? ballonyblokkja, tehát lezolnék egyből. Lezuhanok, és el fog esni a fa tetejére, mi? Na jó, ez itt tök jó helyen van, tehát... Jó, de valaki... De ez tök jó! Ez tök jó! Tomi. A Igen. helmet Na megsemmisítem. várjál, Tomi, adok Na. neked. Sok hűhó semmiért ott az a Látod, nagy hogy oszlop. hol vagyok? Tomi, itt vagyok, melletted. Na emberek, ez Ó, stílusos ja. volt. Ez Ja. stílusos volt. Víz. Mit csináltál? Ez nem akar plészerülni, várjál. Mert Akkor gyere részeg. ide és gyere le. Meteoritot vegyél föl, várjál, vagy meteoritot vegyél föl. De nincs. Emberek, esteledik, és ott Akkor is itt este van a szokott lenni a bácsi másik hajrá. dimenzióban mellesleg. Lesz. Na. Emberek, állj, gyertek a portálhoz, gyertek a portálhoz. Jövünk már, Ebből itt lehet ereszkedek. kivenni vizet? Nem, ez nem is víz, ez portálok. Na, Tomi, add vissza a vödrömet. Tessék, itt van. Hol vagy? Itt User joined your ereszkedem. channel. Ki ez? Ne. Ki? Ez. Hello. Tök jó. Anya, felvétel. Felvétel van. Ez esetben távozom. Köszönjük Ciao. szépen. Sorry. Bye. Hi. És beleugrik a Todi. portálba, Todi. Todi. Isti, gyere gyorsan, mert Todi már megy át. User left your Na jó, channel. én is most már megyek. Tomi, Te- Jó, én hol van a mentem. víz? Isti, hagyd azt a Wow. bigyót ott Valaki hozzon békén. egy vizet, mert Ez ez mi? rohadtul nem lesz így. Nem áll. Nálam van egy Nálam van egy Na jó, emberek, 3-an vagyunk és van 2 helmem, szóval... Hé! De innen hogy lehet lejutni? Tehát az a vágott, hogy sehogy, tehát... Várjál, Emberek, megjegyzem hogy arra van a föld, amerre én nézek, a legközelebbi. Szedem a helmemet. Lelökhetlek? Nem? Igen, lökjed. Na, játszunk olyat. nem mentem át. Mindjárt megoldjuk, Isti. Isti, hozzá már 1-2 helmet ezeknek a szerencsétleneknek. Nem, én visszamentem a helmemért most. Remek. Én pedig már Na, építem itt a Norbi, dolgokat. adj egy helmet. Adok egy helmet, tessék, itt egy helm. Kösz. És itt egy ballon. Tessék Vegyek itt el. egy... Ó, Adj kösz. egy helmet, tessék itt egy helmet. Gratulálok. És nem... És ez az! És irány... Most az a vicces, hogy lemegyünk az ígéret földjére. Tomi. Figyelj. Basszus. Köszönöm. Mit csinál? Azt Tomi. hittem, hogy meghal. Lol, Ez mi? lol, okbáj. Hagytam egy random waypointot, és leesik! És nincs nála ballon. Bosszátok meg. Nem. Oké? Ott egy pixi vagy mi az, tehát... Erről nekem senki nem szólt! Todi, Mivel? hogy repülsz ballon nélkül egy Nem hőlégballonnal? repülök! Hát épp ez a Erről probléma. nekem senki nem szólt! Már egy 1000 éve nem csináltál még hőlégballon magadnak soha? De volt nálam ballon, csak le akartam gyorsabban jutni. De... Valaki ez... menjen ez... le a cuccomért, rohadt Hát gyorsan. figyelj, hogyan lehet gyorsan lejutni az Empire State Buildingről? Leugrasz! Helmel meg nem halnám meg elvileg. De vágod, nincs alattad föld, konkrétan pont alattad föld. Észrevettem. Most a Norbi Z Képzeld el, az észrevettem. ereszkedés vagy az Y? Z. Én ereszkedek, Valaki csak rohadt eléggé gyorsan laggol nekem ez a... csináljon valamit. Nekem eléggé laggol ez. Lol, ott egy rája. De valaki adjon egy ballont, vagy nem tudom. Hát nekem most már nincs ballonom. Ez nagyon durva volt. Ezek a madarak se semmik. Na, Tomi, te jössz közben, csak laggolsz te is? Igen. De bassz- Azt, hogy vannak felhők, amit ki lehet De bányászni. azt hittem, Felhőblokk. hogy izé... Hogy mi? Mit hittél? Azt hitted, hogy leugrasz hogy és van- elrepülsz? Van alattam valami, azt hittem. De hát előbb te neked nézz a mapre. Semmi Nem értem, nincs. és volt alattam valamit.
Talán Te magát... miért mondtad nekem azt, hogy a vízzel semmire nem megyünk? Hol van Mert Wool? alattunk nincsen föld. Hol van Wool? De mi nem... Ups. Hol van Oh. Wool? Gyorsan valaki. Itt állok a mennyország talaján. Megvan airballon, oké, köszönjük. Meg füvein. Ki lő engem? Király vagy valami szkelet. Ugye tudod, hogy az a víz az le fog fogyni a semmiben, ugye, és... Igen, most megyek Norbi. vissza rajta. Melyik szerencsétlen gyújtja fel a mennyországot itt? Norbi, alattunk van valami. Alattunk semmi, Amit konkrétan úgy hívnak, hogy vaddisznó, vagy mi az? Nem. Ott leestem valami levélre. felhőre, nem? Nem, levelekre és abba haltam. Ott egy ló a felhők között, Igen. ott áll a Nem felhőn érdekel, egy ló. Valaki menjen vissza. Hát Na jó, emberek, olyat játszunk, hogy... Itt ez Kicsit- nagyon jó. Aha, tudom, Valaki... egy kis kontinensünk van itt, emberek. Sziget, Na. levegő szigetünk. Nem baj. Ez milyen biom? Valaki adjon egy... Norbi, Ez ilyen köszönjük. megszentelt mocsár az a helyneve. Megszentett érdekel. mocsár. Blessed bog, vagy nem tudom, tehát... Vagy Király. megáldott mocsár, bocs. Basszus már, nem igaz. Hülye Itt hely. emberek, itt két dolgot lehet találni lényegében. Lehet egyrészt ametisztet, lehet ilyen celestiál... találtam ametisztet, gyere Tomi! Ide! Hol, Ide, gyere, hol? Gyere! Ide! Nem hiszem el, gyere! Oké, nem ametiszt. értek, mit mondja. Hol? Itt egy rohadt ametiszt. Ó, És egy off. csomó. És nem magát dobja, szóval fortune-os pikkel kell szedni. Nálam Azzal van. szedtem. De Silk Touch-ra gondolsz amúgy? Nem, fortune-re Ja, ja, ja. gondolok. Nekem Én megyek le a Fortune cuccomért 3-as. közben. Ó, itt is van ametiszt. Jó, hát akkor kezdjünk el itt be. Milyen gyorsan, könnyen lehet ezt a... Ó, és követ regeneráló kiszedni. víz. Hát ez... Hát figyelj, ez a mennyország, mit vársz tőle, hogy izé lesz itt iszap? Elég Ametiszt? idegestem amúgy. Van 5 ametisztem? Milyen puha ez a Holy Stone, vagy milyen neve? Nekem Miért nem mesek lejjebb? Vagy Skystone. Sky Azért, Stone. mert túls nem ettél eleget és túl Wow, könnyű ez vagy. a Skystone, ez nagyon durván jól szedhető. Aha. És jól néz ki a brikje. Ilyen De úgy hófehér. minden. Ó, Leszarom, elveszem a cuccom. Találtam Mossy Leszarom. Skystone-t. Emberek, mondatok valami koordinátát? Hát fentről nem látod, egyetlen egy darab sziget van. Ez a nagy sziget. Találtam ilyen kék, mi az? Olyan, Én mint tök a... kicsinek látom. Nekem nem töltöttek be rendesen a csánkok. De szerintem... Nekem se. Szerintem Nem ugyanakkorának látok semmit. látod, csak te mást Ó, vártál. Norbi, ez mi? Ez mi? Ez A kék kristály? Aha. Az kell az ambróziához egyrészt, másrészt pedig olyan, mint a glowstone, csak kék. Ne fogok esni, Norbi. Ne essél le. Amúgy akkor nem Mondom, halsz itt meg, vannak csak... valami levelek. És rájuk estem szerintem. Jó, ez a víz, ez most megmentett. Ugye? Jaj. Tök jó, hogy így folyik lefelé végig. De várjál, hol vagytok, mi, hol? Az ígéret földjén. Igen. Hol vagytok? Bányásszuk nem a- látok semmit. Ne alólam, én nem úsztam. Valaki De hát talán figyelj, egy ha kicsit akinek szóljon. magnetizációja van, ez eszetlenül ásik. Tehát Ó. az a vicces, hogy nincs, tehát 8 darabon van, mert meg volt elve az inventorim. Hát nekem 64. Norbi, hogy Hát akkor Alá- összeszedted, De amit itt vagytok ezen kiástam. az utcon? Ezen a cuccom. Jaj, bocs! Én nem látok Isti, mit, de... 20-78. Ha alásra a cuccnak, akkor Ja, mi jó. történik? Norbi, ha Még? alásra a Várj, cuccnak, mi 20 történik? watt? Ha alá mit csinálok? Magasság? Ha alásra a 30. cuccnak, bazd. Egyszer ne beszélj 44-en ember. vagyok, és itt is vannak szigetek. Nem arra gondolsz, hogy leesel Ha innen, leesel Todi? a cuccnak, igen, akkor Void, Damager kasz, vagy pedig leesel a való izé. Ja, másik leesel a világba. föld a Wow. halandók világába leesel. Isti, te itt Ja, vagy oké, ugyanezen, köszi mint szépen, mi. mert akkor ott lesz a cuccom, szíves. Mi? De Já. Mindegy. Ugyanazon vagyunk. most berepültem alá? Várjál, hol Nem vagy? tudom. Te Megyek a repülsz? cuccomért. De ez ennyi az egész? Tudsz? Nem, igazából nagyon sok, tehát az egy másik, arra át kéne jutni az emberek. Hol van? Ó, Isti, jobbra, itt vagyunk. Hol? Ez rohadt Benne a ilyen. fák között, és hogy Aha. szállok ott le? Hát nem tudom. Jó, emberek, én építek hidat ide, Én mentem hidat. iszpét farmolni. Nem hoztál olyan bambuszhidat? Az pedig az jó lett volna. Jaja. Nekem eszembe nem jutott, hogy hidat fogok építeni igazából. Nem akarsz segíteni, Tomi? De csak hát a hidat ezt egyszer egy... itt, ez egy teknős. Milyen teknős? Sima teknős? Aha. Az a vicces, Csinálhatok egy random. leszálló pályát a hídra. Nem tudom. Megütni, akkor lelököm. Akkor ez a legjobb megoldás. Mennyországból lelökni egy teknőst, gratulálok. Ide Ja, ugrottam. Istit, Cobblestone-ból csináltál magadnak repülőt? De Igen, ne a hídra, mert itt építkem a hidat még. Azt mondom, elviszem a hidatokat, hogyha nem raktok nekem valahova dörtöt. Ja, de nekem nincs dörtöm. Most dobtam ki nemrég, meg nem kellett. Mi az, hogy kidobod a dörtöt? 3 darab dörtöm volt, ember, hogy 5. Arra le tudtam volna, azt egyre is Ametiszt. tudnék szállni. Ametiszt az jó, azt szedjük. Kell majd csak ametiszt cucc, meg vödör. Jaja.
Ez nem számít Dirtnek, ami itt van a cuccpadlójában? Szerintem az nincs hozzáadva ez a... Ó, itt egy gólem. Itt, vagyis egy mini gólem. Ó, hát a random spannol megteheti, szabad országban élünk. Meg egy patkány. Hogy kell egy patkány a... Hát jól Norbi, viselkedett halál Megdoblak előtt. Dirttel, hogy fel tudod szedni. Én fel tudom, van organizációm, dobjad. Azt, ez mi ez? Ott lebeg fekete rajtad, ez a skorpió. vicces. Jó, egy kis skorpió. Itt a dört. Na, Hú, kis skorpiónak mi legyen a neve? Na. Skorpika, vagy nem tudom. Skorpió. Skorpi az jó. Na, várj is ide, csak egy Van mellékplatformot még neked. több is. Hogyha arra tudsz menni. megyek. Ez pedig lesz. Na. Jaj, ennyit szenvedni itt a leszállással. Ne, megöltem, háj. Ki az a high? Hát Na, tessék Ami ott a... rajtad van. a skorpió. Köszönöm. Ez High volt a pedig- skorpió neve? Ő lesz a háj 2. Miért beszívott, vagy milyen high? Nem, mint szia. Ja, hát azt Na, hol vágjátok, lehet olyan hogy... ametiszt cuccos találni? Hát az A igazából föld alatt. mindenhol. Az ilyen érc konkrétan. Ó, elkezdtem De ásni, hogy és lehet itt találtam. ásni, hogyha egyszer mindenhol leesett? Hát úgy, hogy nem essen, nem észek. Skyblock-on hogy lehet ásni? Vigyázzol, tehát Skyblockon nem lehet ásni. akkor nem, Skyblockon nincs érc a földön. akkor nem arra a Skyblockra beszélek, vannak Ó, másféle... De itt amúgy teljesen random vannak így egy-egy darab ametiszt. Aha, miért? Hát nem is váltod a legértékesebb érctől, hogy mindenhol teremjen itt. Ja. Még Csak itt az sem. a baj, hogy itt van ez a hülye víz, és mindenhova befolyik. Ezért kell mélyebbre Addig menni. jó, amíg ott van a hülye víz, mert addig vissza tudsz menni, ha leesel. Nagyon durván darálom. Nagyon sok izénk lesz ilyen Holy Stone-unk. Vagy mi ez? Skystone, nem is Holy Stone. Holy Stone az az éterben van. Hát ez brutális. Ne, bejön a víz. Nem jöhetsz be. Na, itt a víz. Jaj, De szándékosan hagytok ilyen lyukakat a padlóban, amin le lehet esni? én nem tudom. Nem. Én nem tudok semmit. Emberek, ez volt minden álmom, az ígéret földjen bányászok és retket eszek. Ez akkora Valruszkrat feeling, hogy nem igaz, tehát... Miért De én- mondogatom annyit, hogy tehát? Nem Az ott tudom, egy de- dungeon? Vagy Oké, Nem, az nekem csak cseréles az mosszi. inventory. Az a vicces, hogy ez csak egy, az csak mosszi, vigyó. Na, És ez a fehér kő az új cobblestone. igen, tehát ebből is lesz egy pár stack. Majd kell hordókat használjunk előbb-utóbb már. Ja, de amúgy jól néz ki. Aha. A brickje még jobban néz ki, mondom. Amethyst. Te hogy Ó. találsz ennyi ametisztet, Nem mikor én tudom, nem? nekem már van 18. Nekem csak 9. Mi ez a Elég. kattogó tudom, rovar hang? Nektek milyen pickaxe-etek Nekem van egy egyébként? Fortune 3 rajta. És nincs rajta efficiency? Efficiency 5 fog. Efficiency 5. Heartbreaking 3. Nekem Na, is. nekem is olyan, azzal nagyon durván lehet darálni. Ametist! Ez Nekem az. már 19. Egyszerre találtuk. Az ametisztet? Na, nem látott senki pixiket? Ilyen manók? Ilyen lepülőtündéreket? Nem láttam Ah, itt Ez a a sziget, ez Roverbe. pillanatok alatt el fog tűnni. Norbi, nem lehet Igen? amúgy, hogy ennek is befolyásolja a spawnolását a more creatures? Ha befolyásolja, felakasztom a Mo Creatures-t. Na, sok izé most leesik. Hullik a sok cobblestone, nem De sajnálom. ezt már aláástuk az egész Az a gáz, hogy mindjárt eltudjuk a pickaxe és elég jó pickaxe. De a felszínen van valami érdekes? De csak oak tree-t találtunk eddig. Nem Majd baj. vannak ilyen random cuccaim, aminek semmi értelme nincsen. Például, Oh! Ilyen kis hülye virágok, meg patkány. mert összeszedted? A patkányhús, azt meg lehet sütni. Vérfarkasokkal van tele itt a medence. What? Nem halljátok a hangját? Nem, De emberek, hallom. én csinálok magamnak egy amethyst pickaxe-et, mert mindjárt tudjuk a nagy pickaxe-em. Most komolyan? Igen. Nem á. De Nem. hogy lehet? Ugye ezt lehet fából csinálni. Touch pazarlás. Nem, Hogy ehhez... lehet leszedni a cracktolált Expensive. páncéllal a Fire? Hát ez rohadt vas kell ehhez? Norbi, van nálam 6 blokk vas, gondolkoztam. Jó van. Na, akkor tudsz adni nekem 2 ingotot? Ja, ha följössz ide. Én fönt vagyok. Hol? Hát itt vagyok fönt amúgy. Most jöttem föl, mielőtt Wow. Tomi kiásarolom az egész. Skorpió, elnevező Skorpiónak. Ah, De ez egy... Ja, itt vagy, hello. Köszönöm. Hálásan köszönöm. Ez nagyon durván szétlőttásol. És hány ilyen sziget van? Nagyjából? Végtelen szerintem. Végtelen? Hát majdnem végtelen. Gondolom én. Amethyst pickaxe. Tomi törtölökkel kell hidat építeni amúgy. Így jut Igen, eszembe. Ha. igen. És én hoztam is törtölt, úgyhogy megoldható. És ez legalább nem magnetizációs, tehát ez tök jó.
Nem lehet ezeket a cobblestone-okat valahogy stackelni, hogy kevesebbet fogyasszanak? Hát- Vagy foglaljanak? Szerintem majd kell nekünk hordó. Na, Na, látok szigetet valahol? milyen én ha Én most sarkát megyek ki látnám. a föld Nekem mélyéből. meglehetősen Én is laggol ez a dolog. próbálom. Itt egy random Varanus mi van? Mondom, én szerintem elrontotta a spawnolást. Isten, Akkor- ez nem jó irány. Akkor nem ott egy másik De erről kontinens. még nem nézzetek körül, és Ott innen én egy szerintem látok nagy-nagy-nagy egy kontinens. Norbi, hol? Hát itt gyere a más túlsó végében ennek a szigetnek itt. Oké. Csak Honnan szereztem itt üveget? nekem is Nem volt, az a vicces. Lehet, hogy tőlem, nem? Aha. Norbi, lehet. küldöm a turtle-t, várjál. Neki, hogy addig pont megcsinálom itt. A közepét. Felhőblokk, Merre felhőblokk. mentetek? A felhőblokkot megkapod? Igen, cloud És block. amúgy átérsz a sziget ellentétes oldalára, és itt megyünk tovább. Felhőblokkban mit lehet? Felhőblokkból fogalmam Semmit, sincs. úgy ezek Amúgy nem szerint. kéne lepakolni az értékesebb dolgokat egy chestbe, hogyha esetleg meghalnánk? Hát már Halottak vagyunk, Mennyországban vagyunk. Jó, de én ide csinálok egy chestet, és ide az ametisztet rakjuk le. Jó, hát plusz. akkor amint kész ez a hülye híd, visszajövök és lepakolok én is. És Nézzétek, Biztonságosabb így közlekedni? rohadt felhőbe ütköztem. Én itt googolok és építek egy hidat. Na így. Itt lesz az előre tolt váz is. Oda át várlak titeket, hello. Ott egy random farkas ember. Tehát Mi, te már ott vagy is? Nézz föl! Jól van. hol? Ja, bocsánat. Na, és na, eltűnik oda a- ametisztet be. És eltűnik a Nálam van Horizonon. 36. Sok hülye követ is, tehát... Igen. Hát a sok hülye követ. A sok hülye kő az menjen már oda be. Ja, nekem kell egy-két stack kő, mert építjük a hidat, ugyebár. És ez amúgy tényleg ilyen egész tisztességesen nagy sziget. Hát akkor azt ki lehet zsigerelni az Az egészet ott. tisztességesen nagy. És Ja, nagyon még innen tisztességes. vezet egy ilyen másik szigetre is, ahol mintha lenne valami építmény, mert kicsit szögletes, de talán mégsem. Na, emberek, ilyen egész kontinens rendszerünk lesz ugye a hidakkal itt. Ott Nem, egy azért volt kígyó, belső. Itt a Tomi évad. turtle az gyanúsan lassan dolgozik. mert A laggol, hajóm is nem? laggolt eléggé. Fél óra van Ez a újraindítási, világ nem? miatt van? Nem, csak fél óra múlva lesz a reset amúgy. Jaj, és leugrottam. Leestél? Meghaltál? És mi az? Jó, Hova estem? meghaltál? Igen, de Na, várjál. mondtam, hogy pakolj be, és Hol, bepakoltál. én bepakoltam, de hol a death pointom most? Ó, Aha. emberek, én szerzek ilyen ígéretföldjebeli fát. Mire? Ilyet nem kapsz a Tesco-ban. Ja. Amúgy meg még mindig veszek, tehát... Norbi, elcsorták a visszafele portálunkat. Hogy? Nem tudom, itt vagyok, ahol elméletileg lennie kéne, de nincs itt. Hát ott észak felé nézzél. Itt van egy A flame minimapen wrath. mutatja, de... Itt van egy 8000 mob emberek egymás mellett. Egy mobgyűlés van itt. Minigolem van, kék ogre, megvan, megtaláltam. ilyen zombiló, meg mindenféle. Tehát, Sok minden szokott lenni. de meg egy szilveszkeletről is így egy csomóban vannak. amúgy Isti, a Igen? skeleton spawner az olyan lassú, mint a másik. Ugye nem esett le az ogre, tehát és leesett. Mondom. Ahogy érzed. Ahogy érzed. Na ennyit arról, hogy az ogré szépen ad nekem gyémántot. Na, ennyit erről. Na, Itt már valaki bányász? Itt már valaki Hazafelé. bányászott. Itt a Tomival random már víz. mindenhol bányáztunk. Nagyon durván bányáztunk néhány helyen. És legalább ide föltetek az erdőbe? Nem tudom már. Tomi ment fel a nagy szigeten, én lemaradtam. Itt láttam fákat a végén. Isten, látom a portál. Én is már megyek föl. Kecskét hallok, jesszus! Itt egy kecske. Ah, Arra lesz a neve, És hogy ebben a dimenzióban akart mindenki robbanó nyilatkozni. Holy kecske. Hát igen, mert mindenki okos. mit akart mindenki ebben? Robbanó Igen, nyilat. hozni. Ja. Hát én azt hittem, hogy lesznek mobok, de ezt is elszúrta a More Creatures. El van valakinek a Quiverjében Nekem már Poison Arrow? küldöröm sincsen. Nekem van. Vicces. Válts Volt Cobblestone-ra, Ez a vagy hely- Dirtre a Hotbarodon, és nekem megváltozik a színe a Poison Arrow-nak a Quiverben. Ez a hely hatalmas emberek. Mindjárt. Ez a fajt hülye. Vagy csak laggol. Negyed óra van lesz. Ó, itt a... Nem hülye, csak laggol.
Hát itt ez az egész cucc nagyon laggol most. Talán azért, mert mindjárt szerverezhet lesz, és amúgy is balagolt az egész már ideje. Itt most már nincs semmi, ez a pink virág, ez gondolom pink festéket ad. Basszus, én ott láttam egy pixit. Az kell. Messze van. Legalább egy, akkor legalább spanolnak. És lehet, hogy ritkábban. Oké, Na, emberek, felvétel vége, én már abba hagytam, szerintem ennyi elég. Jó, én is akkor most, elvittetek minden, a metisztetek mindent? Igen. Te Hát hát akkor- azért mentél vissza. Nem, én amúgy is itt vagyok, tehát. Na, akkor au revoir.